Piste hozta önöket Londonban. A következő fél óra garantáltan nem csak azoknak lesz érdekes, akik már jártak Londonban, hanem azoknak is, akik még nem. Az Egyesült Királyság fővárosa ugyanis nem csak a Themséről és a Big Benről híres, hanem a környezetvédelméről is. Vezetői rájöttek, Londonnak nem csak múltja van, hanem jövője is. Európa legnépesebb fővárosában, így aztán már jó ideje a zöld a divatszín. A zöld gondolkodás, látni fogják, itt aztán tényleg a mindennapok része. És ez még akkor is igaz, ha mind a 7,5 millió londoni nem feltétlenül él ökotudatos életet. Én Londonban nőttem fel. Gyerekként emlékszem azokra az időkre, amikor sűrű, szürke smog borította a várost. London múltjában persze jócskán vannak fekete foltok. 1954-ben például 4500 ember életét oltotta ki a rossz levegő. A London Smog néven elhíresült, 5 napig tartó katasztrófa után rögvest betiltották a széntüzelést a városban. Azóta sok víz lefolyt a Themsén. Ugyanitt fél évszázaddal később már a város 38%-a zöld terület. Nézze csak meg ezt a biciklist. Nekem úgy tűnik, London elég környezetbarát. Ami pedig a jövőt illeti, mindjárt látják majd. Londoni projektek sorát eszelték ki a klímavédelem jegyében. És ne feledjük azt sem, 2012-ben itt szeretnék megtartani az újkori olimpiák közül a legzöldebbet. London? Igen, tiszta város. Az első, ami szembe tűnik az embernek Londonban. Rengetegen vannak a városban. Nem véletlenül vezették be itt 2003-ban a dugódíjat már elsőként a világon. A dugódíj, hivatalos nevén torlódási díj, akarták vagy nem, londoni jelkép lett az elmúlt 6 esztendőben. A pénzügyi, művészeti és történelmi negyedet is magában foglaló zónába csak kemény felárért lehet belépni. A tarifa napi 8 font. Elmulasztása esetén pedig akár 60 000 forintnak megfelelő bírság is kiszabható a renitens autósokra. Jártam már Budapesten, szerintem önöknél is a károsanyag kibocsátása a fő probléma. A világon minden nagyvárosnak tennie kell valamit ennek a mérséklésére. Mi londoniak kitaláltuk a dugódíjat. Ennek sikerességén felbuzdulva már tudunk hasonló tervekről. Stockholmban, Sydneyben, egy szóval az egész világon nagy az érdeklődés. Szerintem a dugódíj bevezetése Magyarországon is hatékony lehetne. Hoppá, mit látnak szemeim? Egy csipetnyi jövő a jelenben, London kellős közepén egy elektromos benzinkút. Talán persze pontosabban fogalmazhatok úgy, hogy egy töltőállomás, amelynek a helyszínét tábla jelzi, és amely azt jelenti, hogy ha valaki itt tölti fel az elektromos járművét, akkor egyrészt feltankolt, másrészt dugódíjat sem kell fizetnie. Szerintem ez csak egy újabb eszköz az emberek megsarcolására, de a közlekedés ettől még nem lett gyorsabb. Egész életemben itt éltem, és mindig ugyanekkora a forgalom. A legjobb persze az lenne, ha kevesebb kocsijuk lenne a londoniaknak, hogy mit lehet kezdeni a dugókkal. A dugódíj mellett szerintem megoldás lehetne az is, hogyha a város központi része alatt jelentősebb méretű parkolóházak létesülnének. Persze nem kötelező kifizetni a londoniaknak sem a 8 fontos, azaz mintegy 2500 forintos dugódíjat naponta. Aki teheti, például választhatja a Themsét, itt garantáltan forgalommentesen gyorsan elérhet a céljához ugyanezért a pénzért. Az, hogy milyen a levegő a föld felett, a föld alatt dől el. Londonban nem kevesebb, mint 14 metróvonal szállít napi 5 millió utast.
Alapvető különbségnek tűnik nekem Budapesttel szemben, hogy itt az üzletemberek vállalkozók körében sem ciki metróra szállni, vagy éppen buszra, amelyek közül 60 darab már csak a színében piros, belül zöld. A legnagyobb előnye a most indult zöld busz programunknak, hogy ennek a révén 30%-kal kevesebb légszennyező anyagot bocsátanak ki. Londonból persze nem ezt látjuk elsőként, hanem ezt. Az egyik legforgalmasabb európai légikikötő 2008-ban egy futurisztikus terminállal bővült. Mit mondjak, a Brit Nemzeti Légitársaság 69 000 négyzetméteres üvegpalotájában keveset kell a villanyra költeni. De nem csak ebben zöld a csekély 1400 milliárd forintot érő reptér. Itt a hagyományoshoz képest 70%-kal kevesebb vízre van szükség a csapadékelvezetőnek köszönhetően. Az épület sokkal hatékonyabb, mint a korábbi reptereink, és nem csak a dizájn szempontjából. Emellett jóval nagyobb is, mint egy hagyományos terminál. Egy-egy emelet területe körülbelül 50 focipályáinak felel meg, szóval el tudja képzelni, milyen hihetetlen méretekről van szó. Ha Franciaországba akarunk menni Londonból, persze ajánlhatom a vasutat is. Mi a London Lille járatra vettünk jegyet. Mivel délutánra a leghíresebb angol klímakutatóhoz vagyunk hivatalosak, ígérem, gyorsak leszünk. 300 km/h or 186 miles an hour. Ezek a vonatok 300 km/h sebességre képesek. A rekord 312 km/h volt, azaz 196 mérföldes sebesség volt. Ez európai összehasonlításban is a leggyorsabbnak számít. Ez a gyorsaság azt jelenti, hogy például London belvárosából Brüsszel belvárosát 2 óra 15 perc alatt el lehet érni, ami bizony versenyképes a repüléssel. Megjegyzem, a La Manche csatorna alatt áthaladó Super Express szén-dioxid kibocsátása 90%-kal kevesebb, mintha a repülővel tennénk meg ugyanezt az utat. Tökéletesen alkalmas arra, hogy egy városnak pontosan abba a részébe juthassak, ahová mennem kell. Gyors, kényelmes, még dolgozni is tudok útközben, és akár egy órával is gyorsabb, mint reptérről reptére mászkálni. Ez pedig már útunk végállomása, a franciaországi Lille, ahol mindössze 1 óra 20 percen át tartott az út, és ez egyfajta Európa rekordnak is tekinthető. Arról nem beszélve, hogy most ezzel az utunkkal a környezetünket is védtük. 4 órával később újra nekünk harangozik a Big Ben. Bár az 5 órai tea ideje még nem jött el. Interjúra vagyunk hivatalosak Kruppa Márton, Londonban dolgozó környezetvédelmi szakújságíró társaságában. Szerencsénk van, pont most jelent meg a híres klímakutató Nicholas Stern könyve. Hogy mit tartalmaz a kék könyv? A tervek szerint Marci cikkéből nem sokára megtudhatjuk. Minden esetre a most leszervezett interjúban egy kérdésre nekünk is jut időnk. Mennyire találja zöldnek Londont, professzor úr? Azt gondolom, hogy Londonnak még inkább a közösségi közlekedés irányába kellene mozdulnia. Arról nem beszélve, hogy még több energiatakarékos épületre van szüksége ennek a nagyvárosnak, hiszen tudjuk, hogy London egy öreg város, nagyon öreg épületekkel. Ha energiát akarunk megspórolni, akkor a korszerűsítésről nem mondhatunk le. Ez pedig az elmélet után a gyakorlat. A londoni